Sziasztok, üdvözlöm Önöket! Ebben a mai videóban ugye anyukámmal rendeltünk tokokat. És kikérem a véleményeteket, hogy melyiket rakjam erre az iPhone 11-re. Na, mehet? Az első, az egy ilyen űrlényes. Következő, ilyen pandás. Következő, az ilyen kocsis. Következő, az ilyen űrlényes, űrhajós, fekete. A másik ilyen pókemberes. A másik ilyen skorpiós. A másik ilyen gémóvörös. A következő, az utolsó és következő, én vagyok. Na, írjátok le kommentbe, hogy melyiket válasszam. Így írjátok le számok, hogy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, és szívezzetek be, és nyomjatok sok lájkot, iratkozzatok fel, írjatok oda kommentet, és mindent csinálj meg. Sziasztok!